Hírek röviden köszöntöm Önöket. 167 éve végezték ki az 1848-49-es forradalom és szabadságharc honvéd tisztjeit. Az evangélikus nagytemplomban tartottak megemlékezést, ahol Szent Imrés diákok adtak emlékező műsort. Délután Damjanich János szobránál is koszorúztak. A Nemzeti Gyásznap alkalmából a Bánki Donát Műszaki Középiskolában pedig egy nem mindennapi installáció készült. Mikrocenzusra, azaz a két népszámlálás közötti mintavételre kerül sor október 1-e és november 8-a között Magyarországon. A lakosság 10%-át érintő népesség összeírás online kitölthető kérdőívvel történik. A hideg időjárás miatt egyre többen kapcsolják be gáz vagy vegyes tüzelésű fűtőberendezésüket, ezeket a készülékeket azonban a több hónapos leállás követően az üzembe helyezés előtt érdemes szakemberrel átvizsgáltatni, nehogy a fűtés során problémák keletkezzenek. A szakemberek azt mondják, kellő odafigyeléssel a baj megelőzhető. Őshonos és tájfajták, ökotermékek, egészséges táplálkozás, vidékfejlesztés és a 21. század mezőgazdasági stratégiája címmel rendeztek háromnapos konferenciát a Nyíregyházi Egyetemen. A cél, hogy az ökológiai gazdálkodással egészséges élelmiszerek kerüljenek a fogyasztók asztalára. Szerda este az erdősoron a tűzoltóság előtt két személygépkocsi ütközött össze. Egy szabálytalanul sávot váltó gépkocsi egy másik autónak ütközött. Személyi sérülés nem történt, az anyagi kár jelentős. Csütörtök délelőtt egy állampolgár bejelentést tett a rendőrségen, hogy több napja a parkolóban egy megrongált robogó áll. Térfigyelő kamerák rögzítették, hogy a járműben az utóbbi napokban többen is kárt okoztak. A rendőrség munkatársai megtették a szükséges intézkedéseket. Csütörtök délelőtt a Huszársoron egy személygépkocsi vezetője hátulról neki ment egy haszonjárműnek. A személyi sérülés nélkül járó balesetben jelentős anyagi kár keletkezett. Öten sérültek meg abban a balesetben, amely Nyíregyházán a Bethlen Gábor utca és a Moszkva utca csomópontjánál történt csütörtök délben. Egy autó a 36-os főútvonalról kanyarodott a Moszkva utcára, de nem biztosított elsőbséget a szemből egyenesen védett úton haladónak. Az okozó jármű vezetője megsérült, a vétlen autóban pedig négyen szereztek sérüléseket. Mindkét autó totálkáros lett. Csütörtök kora délután a Sóstói úton egy haszongépjármű gyalogosokat engedett át a zebrán, ezért megállt a kijelölt gyalogátkelőhely előtt. A mögötte érkező személygépkocsi ezt nem észlelte időben, és belerohant az álló haszonjárműbe. A vétlen jármű utasa megsérült, őt a mentők kórházba szállították. Csúcs ragadozó érkezett a Nyíregyházi Állatparkba, a 2 méter hosszú, 5 esztendős hím homoki tigriscápa a varsói állatkertből került a megyeszékhelyre. Az állat már el is foglalta új otthonát. Több mint 400 találkozót rendeztek már ősszel az Intersport Városi Kispályás labdarúgó bajnokságban. Idén rekord számú 117 csapat vesz részt a sorozatban. Novemberben már indul a teremszezon, még jelentkezhetnek együttesek. Részletek a Nyíregyházi Televízió híradójában és a városi webportálon a nyiregyhaza.hu-n.